Magyarország egy részén tegnap megszűnt az analóg földfelszíni sugárzás. Az érintett helyi televíziók közül a Békés Csabai TV állt át elsőként digitális sugárzásra. Az engedélyek függvényében folyamatosan vált a többi helyi televízió is. A műszaki beruházás komoly költséggel jár, a Nemzeti Média és Hírközlési Hatóság pályázati forrásból támogatta a szükséges eszközök beszerzését. Gál János 77 éves Békés Csabai nyugdíjas. A digitális átállás után első dolga volt a helyi csatornára kapcsolni. A 7 ingyenes mellett nála ez a 8. Rendszeres nézője vagyok a Csaba televíziónak, amit nagyon szeretek nézni, a helyi dolgokról az ember tájékozódik. Amióta a digitális átállás megtörtént, azóta kép is, hangminőség, ég és földváltozás történt benne. A Csaba TV az országban elsőként kezdett digitálisan sugározni, és vette át az erről szóló engedélyt. Igen, és akkor, hogyha egy kézfogás kísérletében átkapjátok, azt átveszed, Laci. Egy tapsot mindenképpen, dramaturgiailag indokoltnak érzünk. Ez a Csaba TV digitális jeladója. Az átálláshoz még több más műszaki berendezést is ki kellett cserélniük. 13 millió forintba került, amit a Nemzeti Média és Hírközlési Hatóság támogatott. A műszaki eszközök beszerzése az egy akkora teher a helyi televízióknak, melyet önmaguktól egyszeri beruházásként nem tudtak volna megvalósítani, ezért a pályázati pénzt erre tudtuk költeni. A digitális átállásra az NMHH, az MTVA és a Média Tanács 300 millió forint pályázati pénzt biztosított. Az analóg módon sugárzó helyi televíziók ebből az összegből, pályázati összegekből fedezhetik a technikai átállás költségeit. A helyi televíziók átállása és műszaki felszereltsége a közszolgálati televízió számára is előnyös, ezt már Szabó László Zsolt mondta az ünnepélyes átadón. Az MTVA vezérigazgató helyettese beszédében hangsúlyozta, hogy javulhat a vidéki tudósítások minősége. Azt reméljük, hogy a helyi televíziók digitális átállása hozzásegít ahhoz, hogy a hozzánk eljutatott, nekünk készített, nekünk gyártott műsorok is jobb minőségben, mint képi, mint pedig tartalmi minőségben fognak elkészülni majd a jövőben. Azok a helyi televíziók is nyerhetnek pénzt, akik majd csak októberben állnak át digitális sugárzásra. A 300 millió forintos keretösszegből még több mint 100 millió forint áll rendelkezésre.